Anyukám nem ismert fel. Ez a mondat, amikor elhangzik a demens családtaggal kapcsolatban, akkor a családtag, akit nem ismertek fel, az úgy érzi, hogy egy tört döftek a szívébe. Ez egy nagyon-nagyon nehéz pontja a betegségnek, a sok nehéz pont között is kiemelt, mert hogy a családtagok ilyenkor azt élik meg, hogy valami olyan szintet lépett a betegség, ami már visszafordíthatatlan, mert ha az ember elfelejti a saját gyerekét, nem ismeri fel a saját gyerekét, vagy másnak ismeri fel, azt hiszi, hogy az anyja, a szomszédasszonya, bárki, akkor ez érzelmileg egy nagyon nehezen viselhető dolog, és a családtagok ettől az érzelmi elárasztottságtól hát nem tudnak szabadulni, miközben, hogyha egy picit is megértesz ebből a nagyon nehezen viselhető tünetből, akkor szerintem egy kicsit könnyebbedig ez az érzelmi teher. Úgyhogy beszéljünk ma tehát erről a tünetről, jó előre haladott stádiumban járunk a demenciában, amikor nem ismert fel téged a saját anyukád. Nyilván lehet, hogy a férjed nem ismert fel, meg lehet ezt így variálni a kapcsolatokat, de most az egyszerűség kedvéért maradjunk annál, hogy az édesanyád téged, a lányát nem ismert fel. Nézzük meg, hogy miért, tehát ez hogy létezik, de tényleg hogy létezik ilyesmi, és ehhez meg kell értenünk azt, hogy az agyunk hogyan ismeri fel az arcokat. Jó? Maga ez a dolog az emberi létezésben, hogy az arcok felismerése, ez egy annyira alap dolog, hogy soha nem gondolunk rá, olyan, mint a levegővétel, és csak akkor gondolunk rá először, amikor egy ilyen bizarr dolog megtörténik velünk, hogy a demens családtagunk ugye nem ismer fel bennünket, de egyébként az emberi létezésnek, az emberi kapcsolatoknak ez az alapja, hogy felismerem az arcokat, és beazonosítom azt a személyt, akihez tartozik az az arc. Már a kis csecsemő is, amikor megszületése után néhány héttel talán, amikor elkezd már úgy jobban látni, lehet, hogy hónappal, akkor megismeri az édesanyját, az arcát is megismeri, meg úgy az egész lényét, meg tapintását, meg szagát, meg mindent. De amikor így az arcok találkoznak, és a csecsemő rá mosolyog az anyukájára, meg az anyukája is ilyen nagy szemekkel néz, és hatalmasakat mosolyog, és agyon imádja a gyereket, akkor ez a gyerek idegrendszeri fejlődését szolgálja. Úgyhogy borzasztóan fontos az arcfelismerés, és még egy dolog miatt, mert az arcon mutatkoznak meg az érzelmek. Még a csecsemő példájánál maradva, hogyha egy anyukának nem lenne érzelem az arcán, és ilyen farccal nevelni a gyereket, és csak így kicserélem a pelenkát, benyomom neki a tápszert, aztán így, akkor a gyerek nem fejlődne. Az anyuka arcának élni kell, mosolyogni kell, nagyokat kell nézni, pislogni kell, és élni kell annak az arcnak, hogy a gyerek fejlődjön. És mindezt csak azért mondtam el, mert az arcfelismerés ez egy ennyire nagyon fontos funkció, és ennek a fontosságnak megfelelően van egy saját elkülönített területe az agynak, amivel az arcokat felismeri és beazonosítja. Úgyhogy nézzük meg, hogy ez hogy történik. Ez 3 agyterületet kell ilyen nagyon vázlatosan megismernünk, mert hogy az útvonal az úgy néz ki, hogy először is ugye meglátjuk az információt, és az információ hátra megy ide, ahol a vizuális információ feldolgozódik. Itt hátul van egy ilyen központi része. Utána az információ így előreugrik ide oldalra, mert itt oldalt van az a bizonyos elkülönített agyterület, amiről az előbb beszéltem, aminek csak az a dolga, hogy felismerje az arcot. Tehát meglátom, felismerem, de akkor még mindig nem tudom, hogy az a lányom, mert ahhoz, hogy tudjam, hogy a lányom, megint hátra kell egy másik területre mennie, oda, ahol az emléket őrzöm arról, hogy ez a lányom. Tehát még egyszer meglátom, tudom, hogy arc, és utána összekötöm, össze van kötve alapértelmezésben ez a felismerés, hogy ez egy arc, azzal, hogy a lányom arca. Na most demenciában az történik, hogy ez a rendszer meghibásodik, ez a 3-as rendszer. Látja ő, hogy ott egy arc, meg tudja is, hogy az egy arc, csak az az útvonal romlott el, amivel összekötné azt, hogy ez egy arc, és hogy ez a lányom arca.
Tehát ő is látja a te arcodat, csak az az összekötő kapocs nincs meg, hogy ez itt a lányom. Én remélem, hogy érthető volt így. Tehát amit ki akarok ebből hozni, hogy ez egy betegségtünet, ez egy szintiszta biológia, egyszerűen az anyukádnak az az eszköze veszett el, vagy hibásodott meg, amivel téged a lányaként tudna azonosítani. Az is lehet különben, hogy, sőt, ez a biztos, hogy neki megvan, hogy hátul elraktározódva a te gyerekkori arcod, ami valószínűleg egy szőke, kétszófos kislány volt, egy kis pufok arccal, és ez a mondjuk vöröshajú, középkorú nő, aki lett belőled, ennek semmi köze ahhoz a kislány archoz, aki anyukádnak még megvan. Tehát amikor ő például a lányát keresi rajtad, ugye, aki ott vagy, akkor voltaképpen azt kérdezi, hogy hol van az az 5 éves kislány, akinek az arcát még fel tudom idézni. Kérdezem tőled. Bizarságok bizarsága. Tehát nagyon-nagyon fontos az, hogy az anyukád nem azt felejtette el, hogy te, mint gyereke létezel, hanem nem tudja a mostani arcodat a betegsége miatt összekötni azzal az arccal, ami még neki megvan az emlékeiben. És hogyha ezt így most elkezded megemészteni, és egy picit erre úgy ezt így magadévá teszed, akkor én úgy gondolom, hogy ez az a típusú információ, ami képes csökkenteni a fájdalmát ennek a furcsa demencia tünetnek. Mert hogy, menjünk tovább ezen a vonalon, hogy történik az elfelejtés. A demenciában van egy ilyen, hogy utolsónak be, elsőnek ki. Nézzük, hogy ez mit jelent itt. Az utolsónak be az a következőt jelenti. Ugye amikor megszülettél, akkor ő is még fiatalabb volt, egészségesebb volt, és beleivódtál, mint csecsemő az ő idegrendszerébe. Meg még 5 éves korodban is, meg még az is lehet, hogy kamaszként is meg vagy neki. És utána jöttek azok az arcok, amik már hozzád, mint felnőtthöz, meg középkorú nőhöz, vagy esetleg idősödő nőhöz társultak. És ezek az idősödő nő arcok, ezek jöttek utolsónak, és ezek vesznek el elsőnek. Ezt jelenti az utolsónak be, elsőnek ki. Érted? És akkor ahogy lejjebb megyünk az arcokban, valahol azok a gyerekkori arcok még meg lesznek neki, mert azok rögződtek be elsőnek, jó mélyre, a mély rétegekbe. Ha meg tudnál előtte jelenni 5 éves szőke, coffos, pufok kislányként, akkor megismerne. De ugye ez nem lehetséges. Na, tehát remélhetőleg ennyi elmélet elég volt, hogy ez az arcfelismerésnek az agyban lezajló folyamata, és ez hibásodik meg. Tehát tényleg egyáltalán nem direkt csinálja, ezért aztán meg kell próbálnom veled azt, hogy megértetni, vagy elfogadtatni, hogy ez nem a személyed ellen van, nem felejtett el, hanem a nyimak hibásodása miatt ez történt. Na most, közben itt pillantok a jegyzeteimre, hogy biztosan mindent elmondjak. Ez egy nagyon fontos videó az érzelmi könnyítés szempontjából. Na, nézzük tovább. A te arcod elfelejtése az nem egyszerre történt, hanem ennek szakaszai vannak, és hogyha megfigyelted, akkor volt egy ilyen szakasz még mielőtt totál összekevert, vagy elfelejtett téged. Volt egy ilyen szakasz, hogy olyan nehezebben lett meg neki, hogy te vagy, és ilyen késleltetve, hogy ja, te vagy az. És volt ott néhány másodperc, vagy esetleg perc, amikor úgy nem teljesen voltál meg neki, de aztán mégis beugrottál. Ugye ez a kezdeti része, vagy szakasza ennek az arc elfelejtésnek. Utána bevitted mondjuk a kórházba, vagy bevitted az idősek otthonába. És amikor meglátogattad, akkor észrevetted, hogy nem ismert meg. És azon kívül, hogy amúgy is agyon aggódod magadat, hogy mi van vele, meg hogy van, meg jobban lesz a kórház után, még jön a tetejébe ez, hogy egyébként meg nem ismert meg, és te azt hiszed, hogy most már rosszabbodott a betegsége. Nyilván ez sem zárható ki, de ennek a felejtésnek van egy ilyen második szakasza, amikor, és most jól figyelj, mert ez tényleg bizarr, amikor téged csak otthon ismer meg. Egy másik környezetben már nem.
Ez megint az agyi leromlása, mert hogy vegyük úgy, hogy az otthoni környezetet ismeri, abban vannak kapaszkodói, és te annak az otthoni környezetnek, ahol szoktatok találkozni, egy eleme vagy. És ha téged, mint elemet onnan kiemelünk, akkor az ő leépülő agya egyáltalán nem biztos, hogy össze tudja ezt rakni, hogy amúgy ez ugyanaz az ember. Mert a másik környezet miatt ez megint csak számára szinte lehetetlen az agyi leépülése miatt. És akkor van a harmadik szakasz, amikor már tényleg elfelejtett, és már tényleg nem ismert meg, de ennek is lehet egy olyan verziója, hogy téged másnak gondol. Tehát például ugye lánya vagy, de valahogy azt veszed észre, hogy mintha az anyukájaként szerepelnél az ő világában. Ez is nagyon, nagyon nehezen megemészthető dolog, de hogy itt meg az lehet a logikája a dolognak, hogy téged lát, tudja, hogy te egy ilyen gondoskodó ember vagy, és az ő nagyon mélyen elraktározott emlékeiben a gondoskodó nő az az anyuka. Tehát akkor te az anyuka vagy. Szóval ezt a demens logikát így megemészteni, ez azt gondolom, hogy elég nagy feladat, de ilyenféle folyamatok zajlanak az ő leépülő agyában. Tehát szinte biztos, hogy nem az, hogy nekem nincs gyerekem, hanem ilyen fura elcsúszások módjára történnek a dolgok. Most mit tudsz tenni? Hát nyilván a legfontosabb tenni valahoz, hogy valahogy a saját lelkivilágodat verd helyre, például azzal, hogy megérted ezt a nagyon furcsa jelenséget. Lehet, hogy ezt a videót többször is meg kell nézni, mert ilyen, mi van, vagy hogy van ez a logika, de hogy tényleg így van. És akkor a te lelkivilágodat kell egy kicsit helyreállítani, és meg kell próbálnod kijönni abból a tényleg nagyon gyötrő lelkiállapotból, hogy anyám nem ismert meg, és vége a világnak, és nagyon fáj. Mert hogyha ezt így fölfogod, akkor egy kicsit közelebb kerülsz az ő világához. Mert csak te tudsz belépni az ő világába, egy kicsit ő nem tud onnan kijönni. És ami nagyon fontos, az az, hogy nem kell neki elkezdeni magyarázni, hogy de hát én a lányod vagyok, de hát itt vagyok, de hát hogy lehet, hogy nem ismersz fel? Hát úgy lehet, hogy nincs hozzá eszköze, és nyilván erre a kérdésre sem fog tudni válaszolni, hanem csak azt érzi, hogy ingerült vagy feszültség van, még rosszabb a kedve neki is, meg még zavartabb lesz, hanem megint csak ezzel a sztoikus tudomásul vételével a dolgoknak. Tehát például mész meglátogatni a kórházba mondjuk, és akkor mondod neki, hogy anyukám, én vagyok Zsuzsi, a lányod. Aztán vagy leesik, vagy nem. Lehet, hogy csak egy kis idő kell neki, hogy felfogja. Lehet, hogy nem elég időt adni, és akkor meg maradunk abban, hogy te nem vagy a lányom. És van még egy nagyon fontos pontja ennek a dolognak, hogy az emlékezete már nem tudja felidézni azt, hogy te vagy a lánya. De mégiscsak maradnak ilyen érzetszerű, impresszionista, festményszerű emlékek rólad, hogy ez a valaki, ez egy kellemes ember, aki mellett én biztonságban érzem magam. Nyilván érted, hogy demens aggyal ezt így nem fogalmazza meg, de az érzetei, az idegrendszeri lenyomatai, az agyában motoszkáló még megmaradt emlékek ezt sugallják neki, és könnyen lehet, hogy ugyan nem azonosít be téged lányaként, de az érzelmi kötődés az, hogy vele jó lenni, az meg tud maradni. És akkor erre a síkra érdemes áttenni a kapcsolatot neked is, hogy itt vagyok veled, anyukám. Oké, felfogtam, hogy neked nincs meg, hogy én a lányod vagyok, de mégis van közöttünk kapcsolat, és ez a kapcsolat arra alapozódik, hogy te velem biztonságban érzed magadat. Én meg nem felejtettem el, hogy az anyukám vagy. Hát most, hogy így a videó vége felé járok, be kell vallanom, hogy rajtam is majdhogy nem kifogott ennek az elmagyarázása. Annyira bizarr és nehéz. De mégis abban bízom, hogy sikerült valami olyat átadnom most neked, ami ráébresztett egy nagyon fontos dologra, és főleg egy picit hozzájárultam ahhoz, hogy ez a nagyon nagy fájdalom és nagyon nagy érzelmi teher kapjon valami értelmet.
és egy kicsit csökkentse a te érzelmi terheidet, majdnem azt mondtam, hogy szenvedéseidet, és az is igaz lett volna. Szóval ebben a reményben köszönök el, és hamarosan jövök a következő demencia videóval. Sziasztok!